Brüsszel nyugati városrésze Molenbeek az egyik olyan terület, amelyik a külügyminisztérium szerint egy no-go zóna, ahova turistáknak, idegeneknek és nőknek nem tanácsos belépni. Eljöttem ide Molenbeek főterére. No-go zónát egyelőre nem találtam, viszont a narancsos málnás smoothie elég finom. Je trouve que c'est une campagne regrettable dans sa forme, parce que poser des référendums, c'est un acte démocratique, mais faire croire que nécessairement aujourd'hui il y a des difficultés dans certaines communes, dans certaines villes, parce qu'il y aurait beaucoup de migrants, ça je trouve que c'est un message qui est tout à fait trompeur, parce que ce n'est pas la réalité. Il n'y a pas de zone de non-droit. La police, elle va partout, à toute heure, dans tous les quartiers. La difficulté de Molenbeek, c'est une commune où il y a de la délinquance, comme dans d'autres communes et souvent comme dans les villes. Ces difficultés, c'est parce qu'il y a beaucoup de jeunes. Et ces jeunes, eh bien, ils doivent avoir un emploi, ils doivent être éduqués, ils doivent être formés. Et c'est vrai que nous n'avons pas suffisamment de moyens que pour pouvoir véritablement les encadrer. Molenbeek, c'est une commune pauvre. Mais vous savez, Molenbeek, il y a beaucoup d'infrastructures culturelles, il y a beaucoup d'infrastructures sportives. Et donc, un jeune, une famille, s'il le souhaite, eh bien, il peut bien vivre à Molenbeek. En tout cas, moi, je vis ici depuis 50 ans, je me porte bien, mes enfants aussi. J'ai véritablement construit ma vie dans cette commune, je n'ai aucun regret. Magyarok is laknak a negyedben. Éva és Lehel decemberben költözött Molenbeekbe egy régi sörgyárból átalakított lakóházba. Több mint 5 éve élnek Brüsszelben. Lehel Brassóban nőtt föl, tanít, fordít és kerékpárokat szerel, Éva hegedül egy belga zenekarban. Ezen szoktunk nevetni, és azt mondjuk, hogy golyóálló mellény van, akkor jöhetsz. Én nem érzem kevésbé biztonságosnak, mint más kerületeket, ahol eddig laktam. Egy Bukarestben lepukkant vagy no-go zónának tekinthető negyedben sokkal rosszabb a helyzet. Tehát ott hogy mondjam, a rossz archoz megkapod kötelezően az agressziót is. Kevésbé érzem magam biztonságban, mint itt. Pedig ott én vagyok otthon. Rengeteg párhuzam van az otthoni szegénységgel, meg az otthoni lepukkant iparvárosokkal, meg az otthoni lepukkant falvakkal, és az emberek ezt képtelenek észrevenni. Képtelenek észrevenni, hogy ugyanaz. Csak itt el lehet fogni, hogy felkendős a néni, meg arabul beszél a fia. Az öregebb generáció, az itteni marokkói származású arabok arra hasonlítanak, ahogy én látom az otthoni erdélyi falusi rokonságomat. Nagyon sok tekintetben. A valláshoz, az emberekhez, az élethez való hozzáállást tekintetében. Volt olyan kávézó, ahol csak férfiak ültek. Felmerült bennünk, hogy mi ide tulajdonképpen bemehetnénk, vagy nem. És én nem mentem be, de azért, mert szóval nem azért, mert most félelmetes volt, hanem azért, mert arra gondoltam, hogy valószínűleg azért ülnek csak férfiak, mert oda tényleg nem teszik be nők a lábukat. Én ezt tiszteletbe tartom. Empatikusabbak, mint a középosztálybeli emberek, fehérek, vagy minek nevezzük őket. Az öregekkel szemben a fiatalok szerintem egy fokkal előzékenyebbek, mint ahogy én megszoktam otthon vagy Magyarországon. Itt hagytam egy órára nagyon szép biciklimet, és még ez is megvan. Attila építőipari kivitelező Brüsszelben 3 éve indította a vállalkozását, és gyakran megfordul Molenbeekben. Én oda járok egy török nagykereskedőhöz áruért. Na most az nekem is jó, az ügyfeleimnek is jó, lényegesen olcsóbb, mint itt a belvárosban bármelyik Beko vagy bármelyik nagyáruház. Mindent megszerez, és hangsúlyozom legálisan. Egyszerűek.
becsületesek, tisztességesek. Az előítéletek azért nagyok. Nekem se tetszik az, hogy most beszéljük a migránsokról, ő ide jön és útlevél nélkül ő szabadon császkál Európában. De őket nem lehet összemosni azokkal, akik már itt élnek évtizedek óta. Itt biztonságban érzem magam, idegenként, úgyhogy a nyelvet nem úgy beszélem, ahogy ők beszélik, de mégis egy mosollyal el tudsz intézni mindent, bármilyen nehézséged van. Tehát jó üzletemberek, kedves emberek. Még otthon azért van olyan környék, ahol nem szívesen mennél be egy kocsmába, mert a bicska hamar kinyílik. Nem akarom őket megváltoztatni, és nekem ezt tetszik Belgiumban, ezt tetszik Brüsszelben, hogy ők sem akarnak engem. Nem szólnak bele, hogy én hogy öltözködöm, mint öltözködöm, és igen, most itt jön a csavar, hogy a burka az azért úgy érzem, hogy sok. Európába jöttünk, európaiak vagyunk, itt az a szokás, hogy mi így élünk, ahogy élünk. Azzal nagyon nem értek egyet, hogy ők miattuk le kell venni a keresztet, ők miattuk nem hordhat mérszoknyát egy szőkehölgy mondjuk. Nem fogok ők miattuk imádkozni naponta 5-ször, és engem így kell elfogadni. És én is úgy fogadom el őket, ahogy ők vannak, de nekik kell alkalmazkodnia ahhoz az európai életvitelhez, ami itt van. Én is alkalmazkodtam. Magyarországra eljöttem, és alkalmazkodtam a belgához. És szerintem ennyire egyszerű az egész. Most megint csak egy műsor.